benneteket hatalmas nagy szeretettel ma is itt a csatornámon. Ahogyan ezt ígértem, ezen a héten péntekig minden nap kaptok tőlem egy festős videót, amiben azt láthatjátok, ahogy pizzás dobozokat dekorálok majd. A tegnapi videómban készítettem egy nagyon aranyos tengerparti tájképet, egy faágon ülő madárpárral. A mai videóban szintén hasonló színvilággal dolgozok majd, és ismét egy tengerparti tájképet készítek, viszont madárkák helyett most valami teljesen mással fogom a festményt kiegészíteni. Ha tetszik majd a videó, akkor kérlek szépen, hogy bombázzátok szét lájkokkal, és mindig hatalmas megtiszteltetés a számomra, ha feliratkoztok a csatornámra. Ha érdekelnek a további munkáim, mindig megtaláljátok a Facebookon is és az Instagramon is, ha pedig még nem láttad a tegnapi videómat, akkor megtalálod a linkjét itt lent a videó alatti leírásban. Jó szórakozást kívánok a videóhoz, munkához is látok. Hajrá!